ahol a természet önmagát mintázza, elekesné ványi piroska költői és festői világa. Sokáig kutattam, kerestem a titkot, tán a vakhomályból derengő fénypontot. Ecsettel próbáltam pótolni a szépet, mit fukar kezéből nem osztott az élet. Istene világot annyira szerette, hogy csodálatos lényét a természetbe véste. Mint egy nyitott könyvet úgy tárta elénkbe, hogy ráhagyatkozó szemével olvassunk belőle. Szép a természet, mikor zöldelnek a fák és kihajt a rét, fű között fehérlik a sok-sok margarét. Ragyogó csillagként sárgán fénylenek, úton útfélen a gyermekláncfüvek. Mikor kinyílik a katánk virága, mint a májusi ég úgy borul a tájra. Minden virágszálon annyi fény sugárzik, lámpásként világít a fehér mécsvirág is. A pipacs, a szarkaláb, és sorolhatnám százig, korai tavasztól a levélhullásig. Lehetne beszélni ezernyi csodáról, mit érzékelni tudunk az élő világról. Igaz, nem csak csupán csoda, földi lét záloga. Isten a világot csak kölcsönbe adta. Mondják, napjainkban nincsenek már csodák, csak a sejtelmes homályos álomvilágon át. Ha be tudjuk fogadni az élő vadon szavát, akkor napjainkban mindig lesznek csodák. Lám, szelíd lankáknak sok-sok vadvirága, befesti a tájat pazar színskálája. Csodás a természet a hegyen völgyön át, tavaszi szél hordja kakukkfű illatát. Az egész élővilág egy zengő harmónia, dicsőn sugázik át Isten szava rajta. Nyári zápor után, szivárvány híd alatt, Tündökölve száll fel rétekről a harmat. Szép az idő is, a lombok hullása, Hulló leveleknek színes kavalkádja, Magas hegyek felől, mikor süvít a szél, Nem csak elmúlásról, életről is beszél. Télben, zimankóban, fagyban, hideghóban, még mindig megannyi annyi csodálnivaló van. Zuzmarás hajnalon az utak peremén minden bokorbozót egy csipke költemény. Villanásnyi jelek a sok-sok csodából, mit érzékelni tudunk Isten világából.